Ha a láb egészségéről beszélünk, fontos megemlítenünk, hogy a vénák is egészségesek legyenek. És erre a beszélgetésre most egy plastikai sebészeti rendelőben kerül sor. Az kijelenthető, hogy ha egy hölgy esetében az alsó végtagon a vízszerek nagyon kitágulnak, látványossá válnak, akkor az minden életkorban elsősorban esztétikai probléma magának a nőnek, és csak egyébként funkcionális kérdés, tehát egy plastikai sebész tud vele mit kezdeni? Az esztétikai panaszokon túl a betegség komoly tüneteket is okozhat, ilyenkor műtétre van szükség, és a plastikai sebész akkor kezeli ezeket a vízértágulatokat, amikor műtétre még nincsen szükség, és a betegség kezdeti stádiumban van. Mik a legmodernebb eljárások? Az injekció, a lézer, az ultrahang, úgy sok mindenről hallani. A legnagyobb múltja az injekciós kezelésnek van. A lézeres kezelés egy modernebb kezelés. Azt gondolom, hogy viszonylag kevésbé hozzáférhető, mert ezek a legújabb generációs, erre alkalmas lézerkészülékek nagyon költségesek. Az injekciós kezelésekkel vagy a habkészítményekkel egy járóbeteg kezelés az egy fél óra alatt megvan, és abszolút elérhető. Ha egy tágult vénát eltüntetünk, ez esetben egy injekciós kezeléssel, az végleges megoldást jelent, vagy elképzelhető, hogy néhány év múlva újra megjelenik ott egy tágult véna? Bizony előfordulhat, hogy egy-egy kezelést meg kell ismételni ugyanazon a területen, különböző irányokból. Szóval, ha a tágult vénák újból és újból kiújulhatnak, akkor sem szabad feladnunk, sőt érdemes kezelnünk, hiszen fogorvosnál is betömetjük a fogunkat, akkor is, ha tudjuk, hogy a mellette lévő is ki fogjuk adni, szóval van értelme az életfogytigtartó kezelésnek.